Üdvözlet mindenkinek a mai videóban az MTB 2023-as forma újdonságát, a MÁV M63001-es pályaszámú mozdony 4. korszakos H0 építési nagyságú modelljét fogom nektek bemutatni. Bontsuk ki a dobozból a járművet és nézzük meg közelebbről. A mozdony kézbe véve elsőre nagyon meggyőző a forma, szerintem jól eltalálták a fő méreteit a járműnek, nekem így abszolút hozza az M63-ast. Ha jobban megnézzük, láthatjuk, hogy arányaiban, méreteiben szépen eltalált mozdonyról beszélünk, olyan nagyon nagy kirívó különbséget, aránytalanságot nem véltem felfedezni a modellen, de hát nézzük meg egy picit közelebbről, ahogy szoktam föntről lefele haladva a részleteket is. A mozdony teteje, a panelek, a kis szellőzőknek és egyéb rácsoknak az elhelyezkedése az megegyezik a tényleges 001-es mozdonyéval. A tetőn található panelvonalak nagyon szépen ki vannak dolgozva. Ami pozitívum mindenképpen megemlítendő, azok a kis szellőzők. Ezeknek a kidolgozottsága a csörgőihez képest egy fokkal szebbre sikerült. Itt is a ventilátorok különálló alkatrészek, amik egy ilyen kis fotomaratott rács alatt vannak elhelyezve. Ugyan nem forognak, de kinézetileg nagyon jól visszaadják az eredeti mozdonynak a szellőző rácsát és ventilátorát. Bal oldalt található a fékellenállásoknak a szellőzője, ez ugye a két proto mozdonyon volt megtalálható, e fölé egy ilyen kis réz kiegészítőt is ad a gyártó a tartozékos zacskóba, azt ide lehet hajlítani, ide lehet rögzíteni, sajnos ennek egyébként nincs kialakítva furata, úgyhogy azt valami ragasztásos megoldással kell ide fölpattintani. Külön felszerelhető alkatrészek a kürtök is, amik ide jönnek. A kürtökből kapunk feketét és narancssárgát, ami a mozdonyszekrény színével megegyezőre van fújva. A felszerelhető kiegészítő kapcsán érdemes megjegyezni, hogy ugyan ablaktörlők járnak a mozdonyhoz, viszont visszapillantó tükröket nem kapunk. Ha a mozdony oldalát nézzük, akkor feltűnő itt a különböző szellőzőknek és rácsoknak a kialakítása. Ezeknek a mérete, elhelyezkedése timmel részletesek, élesek itt is a különböző panelvonalak, szép a rajzolata ezeknek az elemeknek is. A mozdony arányai oldalról itt a felhasználható képek, fotók, illetve műszaki rajzok alapján arra jutottam, hogy ez a részlete is rendben van a járműnek. A vezetőfülkénél is jók az arányok, jók az ablakoknak a méretei. Itt annyit kell tudni egyébként, hogy a két prototípus mozdonyon itt a kis ajtón található ablak magassága az alacsonyabb volt, mint a 0 szériánál. A gyártó ezt is jól megjelenítette. Kapaszkodók és korlátok azok gyárilag fel vannak szerelve és színre is vannak fújva. Sajnos több helyen itt is láthatóak ragasztásoknak a nyomai. Szabad szemmel ezek annyira nem észrevehetőek, viszont makrólencsével közelről nézve, kamerával ezek láthatóak, illetve egy-két helyen pontatlanságok is vannak itt, például elől látszik, hogy nem stimmel. A mozdony szemből nézve is hozza a klasszikus gyíknak azt a jellegzetességét. Jól eltalálta a gyártó itt a szélvédőüvegnek ezt a negatív döntését. Itt a lekerekítések, az arányok szintén itt is stimmelnek. A szélvédőknek a mérete is megfelelő. Lámpák elhelyezkedése és mérete szintén megfelelő. Mozdonyban belső vezetőállás imitáció található, ez egyszínű zöldre van festve. Ennek a kidolgozottsága hasonló a csörgőjéhez. Annyi, hogy itt elkészítette a gyártó itt a mögötte található ilyen kis átjárót. Akit érdekel a dolog, akár ki is tudja festeni itt az alkatrészeket, hogy jobban nézzen ki, de alapból ilyen gyárilag fröccsöntött zöld színű. Ha tovább megyünk, akkor a mozdony alváza következik. Itt egyébként szerintem a legszembetűnőbb részlet az az UFC forgóváz, annak is ugye az a verziója, ami a gyíkok alatt volt, ez piciben eltér a gigantok alatt található forgóváz, ugye itt a hímben található egy ilyen kis kinyúlás. Maga a forgóváznak a kidolgozottsága, részletessége nagyon jól sikerült, sőt, ami nekem kifejezetten tetszik, hogy a gyártó megoldotta azt, hogy annyira nincs lecsapva a
két széle a forgóváznak, mint a Gigant esetében. A gyártó itt valószínűleg a forgóváznak a szélességével, illetve a végén itt a szögekkel játszott, hogy ez működjön. Modell egyébként a Giganttal ellentétben 380 mm sugarú íven is el tud fordulni. Ezt ki is próbáltam itthon ilyen kis próbapályán, gond nélkül veszi az akadályt. Úgyhogy ebből a szempontból nagyon jó konstrukció, nagyon jól megoldotta a gyártó azt, hogy szép legyen, jól nézzen ki, és ne akadályozza a járművet a szűkebb ívekben való elfordulásban is. Ez azért fontos, nem feltétlenül szereti az ember nyilván ilyen íveken járatni a mozdonyát, de például egy rejtett tárolón, egy nem látható részen, esetleg ugye, hogyha vannak szűkebb ívek, akkor is nyugodtan használhatjuk a mozdonyt, könnyedén el fog fordulni. A mozdony alvázánál is ugye középen a gázolajtartály, akkumulátorláda, ezeket is próbálta a gyártó a lehetőségekhez képest szépen kidolgozni. Ami még plusz egyébként, az itt középen található, ide két külön alkatrészt még föl lehet szerelni, ezeket a dobozban mellékelte a gyártó. Érdekesség, megnéztem a forgóvázat több ilyen műszaki rajz, meg eredetiről készült képek alapján. Arra is figyelt például a gyártó, hogy a csavarrugóknál a rugómeneteknek a száma is stimmeljen az eredetivel. Megszámoltam, pont ugyanannyi, mint amennyinek kell lennie. A modellnek a festése az hozza azt a szintet, ami például a csörgőnél már láthattunk, ugye az első kiadású csörgőnél. Szép, egyenletes az egész, a színek jól eltaláltak, fönt is, lent is a szürke. Egy-két helyen itt a vezetőállásnál találtam egy kis ilyen maszkolási bizonytalanságot, viszont elől is jól sikerült itt a sárga résznek a maszkolása, a pályaszámnál is rendben van a kis fekete téglalap, illetve itt alul is jól megoldotta a gyártó a festést. Tamponozás minőségével is szerintem nagyon jól áll a mozdony. Ami hozzám került kölcsönbe mozdony, annál mind a két oldalt nagyon szépen középen van minden, teljesen pontos itt elő is a pályaszám, a MÁV felirat, oldalt is a pályaszám, illetve ugye ezen a mozdonyon egy rövid ideig még ilyen narancs festésben is, ugye itt oldalt fönt volt a régi gyári tábla, a ganzos kis táblák mellett, ez a részlet is szépen föl van ide tamponozva, közelről nézve is éles pontos a tábla. A külső után térjünk át a belsőre, a hajtásra. Mozdony középen elhelyezett motorral rendelkezik, szokásos kardán és csiga segítségével van levíve a hajtás a forgóvázakba, mind a hat tengely hajtott, mind a hat tengely csapágyazott, nagyon könnyen fut a mozdony, minimális áramfelvétellel, 100-150 mA között ingadozott teljes sebességen a jármű, szerelvényt mögé rakva se nagyon ment 220-250 mA fölé az áramfelvétele, úgyhogy a hajtás tekintetében nagyon ott van az MTB. Csendes, finoman jár, kis sebességeknél is egyenletesen rángatás nélkül fut a mozdony. Íveken, váltókon gond és probléma nélkül elfut. Ami fontos egyébként, és amit szerintem nagyon jól megoldott az MTB, az, hogy a középső tengelynek elég nagy holtjátéka van, és nem csak oldal irányba, hanem föl-lefele is van annyi holtjátéka, hogy egyáltalán nem akad el sehol. Semmilyen emelkedő sík átmenetben nem akadt el nálam a mozdony, mind a hat tengely nagyon szépen hozzáér a pályához, áramszedése is példás egyébként, mind a hat tengelyen mindkét oldalt szedi az áramot a mozdony. Ami nincs ennél a mozdonynál se, az tapadógyűrű, viszont azt tapasztaltam, hogy ez abszolút nem hiányzik, 8 kocsival probléma nélkül egy 3%-os akár ívben levő emelkedőn is följön a mozdony, egyáltalán nem csúszik, még kisebb sebességnél se, meg tudja indítani a szerelvényt akár a 3%-os emelkedőn is fölfele menetbe, úgyhogy ilyen tekintetben abszolút nem hiányzik a tapadógyűrű. A mozdony súlya is támogatja ezt az egészet, hiszen 622 g az összes felszerelt kis kiegészítővel, elég tekintélyes tapadósúlya van így a járműnek. Szokásos módon a kasznit óvatosan széthúzva le lehet emelni a mozdony szekrényt, és elénk tárul a mozdonynak a belső berendezése.
Egy plusz 22-es alaplap található benne, ugye a két vezetőfülke imitáció, és hely egy hangszórónak. Hát ide most bekerült ideiglenesen egy kis hangszóró, meg egy hangdekóder. Sajnos ugye egy íg hang még nincs, de a Digitools azt ígérte, hogy majd lesz. Itt található a panelen egy DIP kapcsoló, az F3-assal lehet fixen a felső fényszórót kapcsoltatni a helyzetjelző lámpákkal együtt, a JAS feliratoval pedig a fényerejét lehet neki állítani. Mozdonyban található vezetőfülke világítás is. Szerelhetőség szempontjából is nagyon barátságos a jármű, kaszni könnyen levehető, illetve hogyha szükséges, ugye csavarok segítségével van rögzítve ez a panel, leemelhetjük, és akkor hozzáférünk a motorhoz, láthatjuk a kardántengelyeket is, és el tudjuk végezni a szükséges karbantartásokat. Mozdulnak az alváz azért viszonylag egyszerűbb, ne várjuk el a Picónál már látott nagyon részletes kidolgozást. A forgóváz alsó fedele karmokkal van rögzítve, ezeket lepattintva elénk tárulnak ugye a tengelyek. Könnyű takarítani, könnyen hozzáférhető, jól szervizelhető maga a modell. A mozdony világítása előre három fehér fény, ugye menetirány szerint működik. Itt nem tapasztaltam semmi a csörgőre korábban jellemző fényszivárgást. A felső fényszóró, mint említettem, külön kapcsolható. Ezt össze tudjuk párosítani, hogy egyszerre menjen mind a három, vagy külön kapcsolhatóvá tudjuk tenni. Magán a terepasztalon a mozdony szerintem abszolút megállja a helyét, hatalmas vonóereje van, nagyon szépen fut. Mozdony kurckuplung kinematikával rendelkezik, úgyhogy elég szépen közel tudja kapcsolni a kocsikat a járműhöz. Ez egy plusz pont, hiszen ugye az Ackman például a V63-asánál nincs megoldva ez a dolog. Kíváncsi vagyok, hogy az ő gyíkjuknál megoldják ezt, vagy ott is az a V63-asnál látott ilyen kis egyszerű csapos megoldás lesz, ami ugye nem tud közel kapcsolni. Hát ezen a mozdonyon ezen nagyon szépen működik a közel kapcsolás is. Összességében szerintem egy nagyon jó árérték arányú mozdonnyal gyarapodott a hazai paletta. Ugye 80 ezer forint környékén kapható ez a nagy 6-tengelyes dízelmozdony, ami az utóbbi évek modell áraihoz képest üdítő színfolt, hasonlóan a csörgőhöz nagyon jó hajtással rendelkezik, nagyon biztos az áramszedése, üzembiztosan el tud közlekedni mindenhol, és ami nagyon fontos, hogy rövid kapcsoló kinematikával rendelkezik, a telepasztalon való járatás közben semmilyen nagy drasztikus problémát nem tapasztaltam a mozdonnyal kapcsolatban. Egyedül az MTB-nek, amit föl lehet hozni, és ami remélhetőleg a jövőben javulni fog, az az összeszerelés, a kapaszkodóknál látszik, ez leginkább ugye itt a ragasztásos technikával történik nekik a befixálásuk. Ez az, amiben a gyártó a későbbiekben esetleg javulhatna, illetve amit egy picit hiányolok, ugyanúgy, ahogy a csörgőnél, az a visszapillantó tükrök, ezeknek is azért a furatot meg lehetett volna csinálni, utólag felszerelhető ilyen kis akár rézmaradott alkatrészként, akár fröccsöntött alkatrészként, szerintem bármelyik modellező örömmel helyezte volna a helyére őket, ez egy picit hiányérzetet kelt azért az emberben. Mindenképpen tényleg pozitívum szerintem az alváz és a forgóváz kidolgozottsága, illetve az, hogy nagy hosszú 6-tengelyes mozdony létére azért elég szűk íveken is probléma nélkül el tud közlekedni, valamint ugye a gyártó nagyon szépen megoldotta azt, hogy ne legyenek olyan áramszedési problémák, mint például amiket a Rokó Szergeinél tapasztaltunk. A mozdony klasszikus negyedik korszakos szerelvények elé abszolút felhasználható, nyugodtan lehet használni ugye poznani kocsikkal, hiszen ugye rendelkezett villanyfűtéssel, illetve ugye ezek a mozdonyok egy időben jártak különböző nemzetközi gyorsvonatokkal, de hát mint tudjuk, ugye az ő honállomásuk az idő nagy részében Szombathely volt, így ezeket a mozdonyokat leginkább klasszikus gyorsvonatok élén tudjuk elképzelni. A kommentekben majd írjátok meg ti is, hogy mit gondoltok a mozdonyról, mi az, ami tetszik benne. További szép napot és jó modellezést kívánok mindenkinek. Sziasztok!